Szia! Szia, képzeld, írtam egy darabot! Egy darabot? Nem, már mutasd! Ez miről szól? Arról, hogy milyen volt az iskolai élet most, és milyen régen. Ez nagyon jól hangzik, de ezt mikor akarod előadni? Hát arra gondoltam, hogy rendezzük is meg most. Most rögtön? Hogy adnánk mi elő most rögtön? Hát itt sincs a színjátszócsoport. Jó, oké, de mondjuk világosítás, meg hangosítás sincsen. De van. Hé, srácok, villancsatok már kettőt, ha mehet a munka? Jó, oké, de mondjuk a zsűri szerepét mégis kivállalná. Zsűri van? Van? Hol van? Nem látjuk. Hát jó van, megcsináltam a zsűrinek az értékelőlapot. Valaki hátra tudná adni nekik? Jó, akkor tényleg minden megvan, de már csak a legfontosabb hiányzik. Közönség van? Már látod, minden megvan. Jó, tényleg igazad volt, de akkor ne pazaroljuk az időt, adjuk elő. Rendben. Jó, kellene egy bemondó. Valaki tud olvasni? Csak olvastam el. Jól van, kérlek, ezt olvasd. Kedves nézőink! Felhívjuk a figyelmet, hogy az előadásban szereplő gyerekek a DNS iskola tanulói, azonban az általuk bemutatott karakterek nem a DNS iskola tanulói vagy pedagógusai. Csupán egy általános, országosan jellemző képet igyekszünk bemutatni az iskolai életről, és nem minden esetben tükrözzük a valóságot sem, hiszen ez egy mese. Tehát a szereplők nem valós karakterek. Ha valaki mégis magára ismerne, annak csak annyit javasolhatunk, hogy nem az uringe, ne vegye magára. A darab egy üzenet, melyet a nézők különféle módon értelmezhetnek. Nem szabad szó szerint értelmezni, hiszen mi saját, kreatív nyelvet használunk. 12 éven aluliak számára megtekintése nagykorú felügyelete mellett ajánlott. Mérsékelt mennyiségben tartalmazhat fantázia jelenetet, vagy vicces erőszakot. A műsorszám megtekintése 6 éven aluliak számára nem ajánlott. Akkor kezdjük. Kedves közönségünk, ismét mesét hoztunk minétek, hogy megmutassuk a múltat s a jelent. Milyen volt a suli régen, s már változott-e, vagy csak részben? Kavarónak a szavak idebent. Megfelelje! Észrevesznek! Emlékeztek? Énekelje! Felébredjek! Elmélkedjek! Tönkretesznek! Felemelnek! Verekedjek! Ünnepelje! Megsebeznek! Kényeztetnek! Irigykednek! Öleljelek! Elvisel! Kivéljetek! Gépfegyverek! Üvöltenek! Büntesselek! Kövesselek! Visszamenjek! Neveljelek! Vagy esetleg csak szeresselek. Hogy legyek így, mint a gyerek? Hogy is kéne megfeleljek? De leginkább kinek? Szüleimnek, nevelőknek, gyerekeknek, felnőtteknek. Ezért vagyok én mindig közönyben, mert folyton csak azt hallom. Bezzeg az én időmben! Elindul újra mese, tényporzik rozsdás szekere. Minden emlék egy kereke, ezer egy gyermek jelleme. Jön, emberek, jön a légből, tréfás szekerén a mese. Időutazás készül emberek! Múlttal és jelennel tisztában legyetek. Súroljátok föl lelketek, régi dolgokra emlékezzetek. Legyetek újra gyermekek, hogy emberek lehessetek. Vigyázzatok! Ez a mese már nem is egészen mese. Belőle a múlt szeme recsegve kacsint a földre lefele. Bárkit is hibáztattok hát emberek, csak mondjátok. Bezzeg az én időmben, gyerekek! Rendben, akkor nézzük is meg, hogy milyen volt régen az iskolába indulás. Jó, elég! Mondjuk, hogy már az iskolában vagytok. Látjuk, hogy régen gyalog és egyedül mentek a diákok az iskolába, sőt a pedagógusok is. Kérném a mintamókust! Mint a fókusen a válasz, utörő, hogy mivel anyára kisebb vagy a lónapul. Ha távolunk valahol, ott is vagy a székasod, újra estig vagy a éven szalnak a nyári távolak, oly világ.
Angol külön órára. Ja, a gitár órára. Jaj, igazgató úr, maga az? Jaj, persze, már az épületben vagyok, hogyne? Jaj, igen, persze, az e-maileket, hogyne, hát Küldöm már a kocsikat, régen. persze. Igen. Mikor? Jó, Apa, mert anya. telefonálunk. Csak a gyerekek Apa. voltak, semmi. Apa, Gyerekek, miért nem szóltatok? Hát elhagytuk az iskolát. Ezt miért csináltátok mi? Nem. És mielőtt megkérdezzétek, nem fogom igazolni a napot. És hát megint rákésik, miatt tudok. Elég van belőletek, kifelé, most! Menjetek, Menjetek. este jövök értetek. Nézzük is meg, hogy hogyan késtek régen nyelvtanóráról. Itt vagyok, megjöttem, elnézést a késésért. Hol vagytok? Volt késés régen? dehogy volt! Ki ment volna elkésni? Na lépjünk már tovább! Na gyere! Yes, yes! Mindjárt jön! Jó szépen! Gyere gyorsan! Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Ne tanuljatok! Ki írta fel? Maga írta fel a táblára? Na jöjjön csak ide! Hogy írjuk a tanuljatok szót? Ragaszd csak a tanulni igényt! Jelen időben! Felszólító módban! Én tanulok, te tanulsz, ő tanul, mi tanulunk, ti tanultok, ők tanulnak! Milyen módban van a tanuljatok ige? Kérdő. Jelentek el, nem annak vagyok felszólító módban! Az lesz az! Mi a szótő? Tanul! Ragaszd csak a tanulni igényt! Jelen időben! Felszólító módban! Én tanuljak, te tanulj, ő tanuljon, mi tanuljunk, ti tanuljatok, ők tanuljanak! Akkor így írja csak helyesen! Olvassa fel! Ne tanuljatok! Milyen írásjel van a végén, amit nem raktál ki? Felkiáltóját! Írja oda! Na, tartsa a tenyerét! Júj! 1, 2, 3, 28, 29, 30! Na, üljön le! Szeretne még valaki esetleg jönni? Mindjárt gondoltam. Bezzeg az én időmben! Hogyan is zajlódik le a késés nyelvtanóráról? Hát most megtudjuk. Ó, kérném a misszióni passzívolt. Milyen egyszerre érkeztünk? Pont csengetésre. Ne tanuljatok? Na végre! Látok valamiféle kézírást a táblán. Igaz, hogy helytelenül, de felesleges kijavítanom. Úgysem tanuljátok meg. Ki írta fel? Na mindegy is. Ne is mondjátok meg. Nehogy személyiségi jogokat sértsek. Ki a hetes? Én. Töröld le a táblát. Na, anyukám azt mondta, hogy ne töröljem le, mert a tinterre allergiás vagy. Na jó, akkor majd letörlöm. Nehogy baj legyen belőle. Bezzeg az én időmben! Jó, bezzeg az én időmben! Hogyan is zajlott le régen egy tesi óra? Ha nem tudnátok, most megmutatjuk. Osztály, vigyázz! Forma sorba! Vonalnál zárt lábakkal pontosan. Rend, fegyelem, pedantéria. Jó reggelt, osztály! Jó reggelt kívánok!
órán labdarúgás lesz. Fiúknak is, lányoknak is. De előtte 30 kör futás, utána gimnasztika. Kérem a csapatoktól a csatakiáltást! Maradona, Maradona, gyorsabb, mint az atombomba! Hurrá, hurrá, gól! Labdát rúgni, jaj de jó! Tanulj meg, te fajankó! Rúgjál sokat kapura, s ne legyen az kapufa! Osztály, vigyázz! Jobbra áll, futás indul! 1-2! Gyerünk, gyorsabban, tehetetlen banda! Mi baja? Mit ángliszik itt nekem? Szedje össze magát! Elnézést a vendégtárs, de nem érzem jól magam. Tényleg? Nem érzi jól magát? Ne szimuláljon itt nekem! Plusz 10 kör mindenkinek, amiért Kovács nem akarja csinálni a feladatát rendesen. Na, vigyék ki innen ezt a nyápicot! Mozgassák meg, majd ha megvannak, jöjjenek vissza és folytassák az órát! Igen, is a vendégtárs! Nem fogja ez itt nekem valami szimulált ájulással kiúzni magát a munka alól! Gyerünk, gyorsabban, tehetetlen banda! Ezzel a tempóval és hozzáállással a legjobb jegy is csak 3-as, de a legtöbbnek 2-es és 1-es. Gyerünk, 1-2, mozogjon már! Bezzeg az én időmre! Most megmutatjuk, hogy mit csinálnak a gyerekek mostanában tesi órán. Hé, már most? Ja, bocsi. Sziasztok, gyerkőc! Annyira jó, hogy ilyen félkörívbe ültek, hisz halljátok, amit mondok, és érzitek az áramló energiát. Mai órán focizni fogunk. De előtte kicsit futunk, kicsit bemelegítünk. Utána meg gimnasztikázunk. Állj csak föl, hadd nézzem meg. Jaj, de cuki kis pólód van. Nincs esetleg teljesen fehér, az egy kicsit jobb lenne. Nincs. Ja, semmi gond, ez is tökéletes. Kicsikém, neked hol van a felszerelésed? Otthon. Anyám még nem mosta ki. Ja, semmi gond, akkor te csak telózzál itt a sarokban, csak halkan, hogy ne szabad az órát, jó? Kicsikém, légy, le tudnád halkítani, mert egy kicsit zavar, nagyon köszi. Tanár bácsi, fáj a hasam. Fáj a pocikád, akkor te is ülj le a sarokba, neked se kell futni, jó? Ez nagyon nem jó. Ja, neked írt anyukád, hogy te mindig nagyon elfáradsz. Akkor neked csak egy fél kört kell futni, jó lesz így? És közben ehetek? Mert a szünetben nem volt időm rá, mert még dolgozatot írtam. Chips és kóla? Hát persze, hisz kell az energia meg a cukorelmosztáshoz. Gyerekek, aki éhes vagy szomjas, az egyen közben jó, nehogy itt rosszul legyetek nekem. De hajrá! Megpróbálunk egy fél kört lefutni, és aki lefutja, annak csillagos ötöst adok! Gyerünk! Tanár bácsi, fáj a fejem. Fáj a fejed, te jó ég! Biztosan a front, feküdjél le a sarokba. Gyerekek, aki frontérzékeny, annak ajánlom, hogy ilyenkor inkább be se jöjjön. Hajrá, hiszek bennetek! Egy fél kör! Megpróbálunk lefutni egy fél kört, gyerünk! Hajrá! Tanár bácsi, összeszaladtunk és megütöttük a fejünket! A fejecskétek, gyerekek, álljatok meg! Ez nem játék, a fejecskéteket! Már is hívom a szüleiteket, meg értesítem a mentőt! Értesítem a focit, meg minden, nem ér ennyit az egész. Mit fognak szólni a szülők, hogy így meghajtottalak titeket? Lehet, hogy följelentjük. Szóval nézzük is meg, hogy mit csináltak régen etika órán. Régen, etika. Mi az a hülyeség? Már elmentek ám? Na jó, úgy látszik régen nem volt etika. Akkor nézzük meg, mit csinálnak most etika órán. Gyerekek! Remélem megcsináltátok a házi feladatot, ugyanis az etika a legfontosabb tantárgy és a személyiségfejlesztés csúcsa.
volt a feladat? Egy bemutatkozó szöveget kellett írni magadról. Halljuk. Vegyes házasságból születtem. Én is! Apám férfi, anyám nő. 164 centiméter magas. Igen, ez fekve is ennyi. A nevemet a születésnapomnak a... Nem szeretem az egoista embereket. Ők jobban szeretik magukat, mint engem. Igen. Nagy divat a gyúrás, így hát én is gyúrok. Sokszor tésztem. Ha megmértem a karomat, 70. Ez persze hosszabb. 2 lábam van, ami leér a földig. 2 fülem van, de nem vagyok szatyor. Ami a legfontosabb, hogy nem vagyok pessimista, mert az nekem úgysem sikerülne. A szomszédom mellett lakom. Ő pedig mellettem. Utcára néz az ablakon. Néha én is. Ennyi lenne röviden. Jó, hát a 2-es megvan. Ülj le. Csak 2-es, pedig apukámmal csináltam. Na jó, a többit ezt nem is elolvasom. Nagyon fontos megbeszélnünk, hogy hova menjünk osztálytánba. Mit gondoltok? Az állatkertbe! Százába! Moziba! Mekibe! Kieszibe! Egyességbe, igen. Nem! Úristen, gyerekeket, ennyi mindent és ennyifélét nem lehet! Na jó, akkor majd én megmondom, hogy miből lehet választani. Szóval, első. Szorongók és pánikbetegek országos találkozója. Második. A gyerekkori kiégés prevenciójának bemutató kongresszusa. Nem rossz. Harmadik, gyerekek, az én kedvem. A nihilizmus kisiskolás gyermekek megyei fesztiválja. Nézzük meg, hogy hogyan működik a diák önkormányzat most. A diák önkormányzat a kollektív joggyakorlás eszköze az iskolában. Az autonómia legfontosabb kritériuma megvalósul, azaz a tanulók szabadon döntenek mindazon kérdésekben, amelyeket a jogszabály a hatáskörükbe utal. Természetesen ebből senki nem ért semmit. De nagyon jól hangzik. Diák önkormányzatunk mai gyűlési 2025. május 3-án ezennel megnyitó. Témánk a tanulók elnyomása, a tanulók jogai. Láttátok, hogy megint hogy fenyegetőzött Kati néni? És ránk kiáltott, hogy tanuljunk. Ja, meg hogy nincs házi feladatunk. Ja tényleg, és azt mondta, hogy bezzeg az én időmben, és az a legdurvább, hogy közben felmutatta az ujját. Igen, a mutatóját. Igen. Felénk rázta. Már megint felénk rázta? Igen, fenyegetődött, és azt mondogatta, hogy mi lesz a vége, ha nem tanulunk. Nem is értem, hogy mit fenyegetőznek állandóan tanárok. Mit érdekli őket, hogy mi lesz velem, ha engem nem érdekel? Ja, főleg ha a szüleinket sem szavarja. De ő akkor is azért, hogy mit ad nekünk az iskola. Miért? Mit ad nekünk az iskola? Ha nem hagyja abba a matek tanítást, és a fenyegetőzést, És a mutogatást elkapjuk, és levágjuk az ujját. Elküldjük, és követeljük, hogy szüntessék be a matematikát, és az egész oktatást. az kinek az ujja? Lehet, Kati néni. Nem fogunk engedni a 21-ből. Rámutatunk arra, hogy őket terhel minden felelősség. Elveszik mindenünket, az énemet. Nem hagyják kibontakozni a személyiségünket. Kiszipolyoznak, és mindig is kiszipolyoznak minket. És nem csak minket, szüleinket is. És a szüleik is. És a szüleiknek is. És a szüleiknek Jó, elég lesz. Azért ennyire ne lovold vele magadat. De mit ad nekünk az iskola az évekért cserébe? Meleg tantermeket, otthon alig fűtünk
télen megspórolni. Napi 3-szori étkezést. Ó, igen, ezeket ők adták, ez igaz. És ingyenes tankönyvekkel. És ingyenes oktatást. Ó, igen. Ingyenes az oktatásunk. Azért ne felejtjétek, hogy a környező országokban mindenhol fizetnek érte. Jól van. Elfogadom. Az ingyenes oktatást elfogadom. És a sok iskolán kívüli programot. Igen. A ne felejtjétek! Városi programokat, ingyenes táborokat, nyári napközéket, versenyzési lehetőségeket. A jó osztályos iskola közösséget. Jó? Nem. De az ingyenes oktatáson, az ingyenes tankönyveken, a 3-szori étkezés lehetőségétől, a versenyektől, a programoktól, a táboroktól és a jó közösségektől mit ad nekünk az iskola? Ingyenes iskolafogászatot, ingyenes szűrővizsgálatokat, informatikai rendszer, okostáblákat, sőt, tableteket, mindenféle! Igen, ezek tényleg nagyon hiányoznának. Az én szüleim ezeket nem tudnák kifizetni. Ja, igen, az enyémek se szeretnének erre költeni. És lássuk be, hogy az iskolában kapott tudást a szüleink már nem tudnák biztosítani. Az én anyukám már nem tud segíteni az 5-es matek tananyagban. Az enyém az angolban sem. Az enyém semmiben sem. Vagy hát lehet, hogy tudna, de nem segít. Szóval akkor nem is baj, hogy iskolába jár? Nem! De az ingyenes programokon, az oktatáson, a tankönyveken, a laptopoktól, a tábláktól, a telefonoktól, a mindenen kívül mit ad nekünk az iskola? Na, szerintem ezt hagyjuk. Szerintem is. Térjünk rá a jogokra! Az első, amit szeretnénk, ha bekerülne a DNS iskola pedagógiai programjába, illetve a házi rendbe is, Hogy a DNS tanulóinak joguk van nem tanulni! így van, ha fáradtak például, vagy sportfoglalkozáson voltak, Vagy hogyha csak esetleg nem volt kedvünk tanulni. Kérj velem egyet, készfeltartásra jelezze. Jó, 1, 2, 3. Te miért tartózkodsz? jogom van tartózkodni, nem? De ez igaz. Szóval 37 igennel és egy tartózkodással ezt a törvénypontot a mai napon a diák önkormányzat megszavazta. Nézzük meg, hogy hogyan gyakorolták a tanulók régen a jogaikat. Kérném az internacionálét. De azért megmutatjuk. Jó reggelt!
tudunk kiegyenlíteni a deriválás hatványozásával és a logaritmusok gyökvonásával, majd a kapott eredményt a kettes számrendszerbe fogjuk átváltani, szögpercbe, majd síki geometriában ábrázoljuk. Kell hozzá vonalzó? Édes fiam, látszik a te agy hullámaidat is vonalzóval rajzoltad. Ha az IQ-t 2-vel több lenne, lehetnél például sült krumpli. Tényleg, sült krumpli, azt nagyon szeretem. Látja, mindenki szeret. Akkor milyen is vagyok én? Hogy mi? Mint a nagymamám tévéje. Sötét, nagyképű és időnként színjátszós. De akkor ez most matek óra? Ó, Istenem, ha a butaságodat energiává lehetne alakítani, bezárhatnánk a paksi atomerőművel. Mit tartod a szádat? Belefjal a mókus. Micsoda? Mókus! A régi szép időkben. Kérném a mintamókus! Mintamókus fenn a fán, az úttörő oly vidám, agyára kisebb fogyalódnak. Ha távolodunk valahol, sok kis magyás italok, fújja esni kora reggel óta. Élen szállnak a nagyjár, és mágadat, hogy vidám az élet. Boldog napra, ma így jön vitalban, ma csuda jó, gyönyörű az élet. De akkor ez most matek óra, ugye? Igen, és most mindent, amit meg kell tanulnatok, azt megtanuljátok. Töltek, tízes töltek, kettes számrendszer és szögpercek. Na, nyissátok ki a tankönyveteket a 17.684. oldalon, és nézzetek rá a 8253. feladatra. Na, egyszer mondom el, ha nem figyeltél, hát így jártál. Tehát tangens. Jó? Így. Tehát színusz. Színusz! Koszinusz. Koszinusz! Tangens. Tangens! Kotangens. Kotangens! Mértékváltások. Mértékváltások! Függvények. Függvények! Szögpercek. Percek! Kettes számrendszer. Kettes számrendszer! De hát én még számolni sem tudok rendesen. Nekem ez nem megy. Ez igaz. Fektessétek el! Eredetileg, hagyjatok! Fogjátok le! Engedjetek! Töltsétek! Ne! Ne! Mit akartok? Színusz! Koszinusz! Ne! Tangens! Kérem, adjon, ne! Kotangens! Kérem! Mértékváltások. Ne, kérem! Függvények. Ne! Kettes Adjon, számrendszer. kérem! Szögpercek. Ne! Elment. Buta banda. Elég már vigyétek innen. Gyerünk. Gyere gyorsan. Akkor nézzük is meg, hogy mit csináltak a lányok iskola után. Ez esetben régen. Ilonkám, összekészítettem a kosarat. Menj ki kérlek busszal a tanyára, vidd ki apádnak. Biztos éhes is már. Van benne minden, ami kell. Legalább segítesz neki egy kicsit kapálni is. Rendben, anya, de kaphatnánk egy kis pénzték, ha puciner szeretne. Úgy megkívántam az édességet. Egyél egy kocka cukrot. Ha csokiára 3 forint. Adok, ha szeretnél, de akkor nem kapsz pénzt 2 hétig a takarékbélyegre. Akkor veszek egy kocka cukrot. Most. Anyu, adsz pénzt még körmösre. Már megint menni kell. 10 000. Hát ez nem igaz. Még a Mekibe is beugrom a szendvicsre. Elviszol autóval? Nem tudok, rohanok. Busszal kell mennem. Jaj, de proli! Nézzük, hogyan várakoznak a busz megállóban.
Bezzeg az én időmben. Akkor nézzük meg mostani szülői értekezletet. Na, itt is vagyok, Erzsike. Késtem? Nem akartam, de a körmös egy kicsit elhúzódott az idő, és a forgalom is nagy volt. Szóval, lenne egy kérdésem. Józsika miért kapott magyarul egyest? Nem tudta a verset. Nem tudta a verset? Igen, egy hónapja adtam fel. Hát én ezt nem tudom elhinni. Otthon 3-szor is elpróbáltuk, és kívülről betéve fújta. Tudja, én is nehezen hiszem, hiszen én egyáltalán nem tudtam. Tudja, lehet az a baj, hogy állandóan angolul beszélünk vele otthon. Angolul? Mindenhol úgy beszélünk, a boltban, a vásárláskor, az étteremben, minden. És ő most nekünk mesél. Ő a szüleinek. Nem tökéletes ez a gyerek. Őszintén, angolul, ő, tudja, mindezt nagyon nehéz elhinnem, hiszen magyarul is alig beszél. Tudja, lehet ez a baj. Az állandó angol, biztosan. De nyelvvizsgálni szeretne, esetleg valami tanácsa van. Az, hogy Józsika sürgősen álljon neki tanulni. Én ezt nem tudom elhinni! Én vagyok az anyja! Mindig mondja nekem, hogy mennyit tanul! Jó, elviszem a szakszolgálathoz. Megállapítják róla biztosan, hogy esen is fölmentik a vers tanulásáról. Szerintem Józsikának csak tanulnia kellene. Tudja, hallottam már ilyet is, hogy valaki kiemelkedően tehetséges. És ezt nem akarom magyarul megszólalni. Biztosan ez eseni. Eseni? Biztos. Én nem gondolnám, hogy... Na, mindegy, le is járt az időt, és a kedves szülőtársaktól sem szeretném elvenni az időt, és még a fodrászhoz is bekerülöm, majd meghívjam. El se köszönöm, viszont látásra! Bezzeg az én időmben! Nézzünk meg egy régi fogadóórát akkor. Jó napot kívánok! Szabad bejönnem? Természetesen fáradjon be. Ezek szerint sikerült elcserélni a műszakját? Örülök. Ugyan nem fáradtság, hiszen a gyerekről van szó. Én is így gondolom. Szóval Józsika egyes kapott a legutóbbi dolgozatára. Tudni szeretném, mi oka ennek, illetve miért nem tanultak vele otthon? Bocsánat, de nem mondta, hogy meg kell tanulni ezt a verset, különben az anyja kikérdezte volna tőle. Igen, nem tudta a verset, amit egy hete adtam fel. Micsoda? Már egy hete? Kérem, ne haragudjon. Ha hazamegyek, otthon azonnal előszedem a gyereket. Még ma este megtanulja. Ezt garantálom. Ajánlom is, de mindegy is. Mindkét jegyet be fogom írni, az egyest is, és a javított jegyet is. Rendben.
Nagyon köszönöm, nagyon elbeszélgetek vele. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Bezzeg az én időmben? Most következik mindenki kedvence. A nyári szünet. Most. Hát te mit keresel itt? Hogy mit? Hát szünet van. Szünet? Milyen szünet? Anya, hát nyári szünet. Jézusom, hát még csak június van. Mindegy, menj öltözni, felhívom apádat. Halló? Szia, hol vagy? A munkahelyeden? Ja, hogy dolgozol. A gyerek itthon van, azt mondja, hogy valami nyári szünet van. Te tudtál erről? Szóval tudtam. És nekem miért nem szóltál? Hogy lehet az, hogy a családban mindent én tudok meg legutoljára? És akkor hova lehetne berakni? A lovastábor még nincs. Ott igazából segítette az összes héten. És átiratnánk a katolikus iskolába? Hogy miért? Hogy van nyári ügyelet. Nem értem. Majd visszairatjuk. Nem is értem, az iskola miért nem gondol a dolgozó szülőkre? Hogy nem dolgozol? Na, ne hánytorgasd ezt fel nekem, jó? Na mindegy, te rontottad el. Te nem szóltál nekem, ezt most neked is kell megoldanod. Szia! Akkor nézzük meg, hogy régen milyen boldogan telt a nyári szünet. Gyerekek, keljetek fel, 6 óra van. Mindjárt indul a járat a gógártól. Úgy várom már a dolgozatra. Én is. És akkor meg tudom venni magamnak az egri csillagokat, meg a pajtásújságot. A többi pedig odaadom a bolti bevásárlásra. Igen, én is. Nagyon derék gyerekek vagytok, és ne feledjétek, dolgozni csak pontosan és szépen, ahogy a csillag megy az égen, úgy érdemes. Akkor irány a gombját! Jaj! De persze a kedves közönségünk is fölállhat és dolgozhat velünk együtt. Kérném a Béla vagyokot! Előveszve